Elsőként is szükséges, hogy egy ülésvezető elnököt válasszunk, kérek javaslatokat rá, nem több mint 3 hónapra, illetve 3 hónapra, de nem több mint a jelenlegi ciklusnak, ennek a mandátumnak a vége. Kérek tisztelettel javaslatot. Frakcióvezető úr. Zsombori Csaba. Zsombori Csaba. Elvállal Zsombori Csaba? Elvállal. Kérem, hogy akkor szavazzunk róla. Ki van amellett, hogy a következő 3 hónapban, de nem tovább, mint a ciklus tart, Zsombori Csaba legyen az ülésvezető elnök. Ki van mellette? Tartózkodik-e valaki? Tartózkodik, igen, és ellene nincsen senki. Tehát akkor jegyzően megkérem szépen ezt tessék én is. Kedves képviselő, foglalni helyet. Átadom meg a szót a jegyzőkönyvvel kapcsolatban. Jó, nagy szeretettel köszöntök én mindenkit. 4 hivatási alkalom, kicsit izgatott vagyok, de remélem, hogy sikerült teljesíteni. Volt egy jegyzőkönyv kiküldve, az a 25. igaz? Igen. Tehát szavazzuk meg a jegyzőkönyvet, ki van mellett, hogy elfogadjuk a jegyzőkönyvet. Ki tartózkodik? Ki van ellen? A mai ülésre 6 napirendi pont van kitűzve, megkérem szépen a polgármester urat, hogy akkor ismertesse a napirendi pontot. Elnök úr, köszönöm a szót. A 6 napirendi pontból a 4. napirendi pontot visszavonom, és akkor is ismertetem a többit. Az első napirendi pont keretében javaslom a tisztelt önkormányzati képviselőknek, hogy hagyjuk jóvá azt a megvalósíthatósági tanulmányt, amely a rákosi szennyvízes projektünknek az etapizálását foglal magába és az első etapra vonatkozik. A második napirendi pont keretében javaslom 2 ravatalozónak a betelekönyvezését, valamint a városunk közvagyonába való bevételét jóváhagyni. A harmadik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni ezt a közbeszerzési dokumentációt, amely az ELZEP kategóriájú ifjú szakembereknek szóló tömbházak építésére vonatkozik. Az 5. napirendi pont keretében javaslom a helyi költségvetésünket megmódosítani, és a 6. napirendi pont a különféléget foglalja magába. Kérem tisztelettel a napirendnek a mostan előterjesztett formában való jóváhagyását. Köszönjük szépen! Ki van mellett, hogy elfogadjuk ebbe a formában a napirendi pontokat? Egyébként. Jó, akkor megkérem szépen a polgármestert, hogy az első napirendi pontot is. Az első napirendi pont keretében a felsőrákosi szennyvízzel kapcsolatos határozatot terjesztem elő. Mint ismeretes, a Szalini programból harmadik és csak részben finanszírozott projektként a rákosi szennyvízzel nyertünk el egy 987 000 összeget. Mivel már akkor is körülbelül 7 millió lej volt az összeg, és a tavasszal, amikor a környezetvédelmi alapnál szerettünk volna pályázni, felújítottuk, 10 millió lejre emelkedett az ára, ezért a törvény lehetőséget ad arra, hogy etapizáljuk, szétbontsuk 2 olyan etapra ezt a projektet, amiből az első etap, amiből megvalósítunk a Szalini programból, az arra az összegre legyen előkészítve, amelyik meg is nyertünk, tehát 987 000 lejre. A tervezővel újra készítettük, és a műszaki és pénzügyi adatok alapján a következő 2 objektum félett bele. A technikatelep és a 131-es, 122-es megyei út találkozásánál, tehát a technikatelepre kimenő út aljában létesítendő pumpaállomás, valamint ettől a ponttól a 131-es megyei út mentén a mostani szennyvíztisztító telepre elvezető 946 méter hosszú szennyvízes nyomócső. Ez a 2 objektum fér bele, ennek az értéke fedi ezt a 987 000-et. Azt jelenti, hogy az első mintegy 1 kilométert a tisztító állomásból kiindulva technika telep aljáig tudtuk elvégezni. További finanszírozást, hogyha tudunk nyerni, akkor a technika telepnek, rajta keresztül Felsőrákosnak, és majd Miklósvárnak és Kövesznek a szennyvízét is ezen a ponton keresztül fogjuk felpumpálni a tisztítóállomásba. Tehát akkor kérem tisztelettel elfogadni, hogy az 1-es etap a Felsőrákosi szennyvízrendszerből ezt a 2 objektumot foglalja magába. Köszönjük szépen, 2-es szakbizottságot kérdezem, hogy tartjuk. Tartjuk és elfogadásra javaslom. Rendben van. Valakinek kérdése hozzáfűzni valója az első napi rendi ponthoz?
Nincs, akkor arra kérek mindenkit, hogy szavazzunk. Ki van mellette, hogy az előterjesztett formában elfogadjuk. Köszönjük szépen, következő napirendi. A második napirendi pont keretében egy vagyoni kérdést terjesztek önök elő. Az elmúlt években az önkormányzat minden településen megépített egy ravatalozóházat, az építkezések lezárultak, át voltak véve az épületek, de nem voltak bejegyezve a telekönyvbe, és utána nem volt bevéve a közvagyon leltárunkba, ezek mint ravatalozók oda tartoznak. Ezért elvégeztettük egy topográfussal a felméréseket is, a jelen napirendi pont keretében két ilyen épületnek a helyzetét rendezzük, az egyik a Köpeci ravatalozóház, amely a város saját területére van felépítve, és a másik pedig a Miklósvári ravatalozóház, amely a helybeli római katolikus parókiától 99 évre felépítési joggal ellátott területre van felépítve. A terület természetesen marad a katolikus egyházi, viszont az építmény az maga a közvagyonunkhoz fog tartozni. Kérem tisztelettel annak a jóváhagyását, hogy a Köpeci, valamint a Miklósvári ravatalozót betelekönyvezzük és bevegyük a közvagyonunkba. Köszönöm szépen, Bogamas úr. A kettes szakbizottságot kérdezem, mi a vélemény? Megtárgyaltuk és átmondást a javaslat. Rámpán, köszönöm. Valakinek kérdése hozzáfűzni való? Nincs, akkor arra kérem, hogy szavazzon. Ki van mellett, hogy az előterjesztett formában elfogadjuk napi rendi pontot? Egyetlen. Köszönjük szépen. Következő napi rendi pont. A következő napirendi pont keretében mi javaslom elfogadni azt a közbeszerzési dokumentációt, amely az EZ plusz kategóriájú ifjú szakembereknek, tehát egészségügyben és tanügyben dolgozó szakembereknek építendő 12 szolgálati lakás ügyében kell elfogadásra kerüljön. Mint ismeretes, jóváhagytuk minden fázison keresztül ezt a beruházást, erre a Pennereléből, a C10-es komponensből, a helyi alapból nyertünk egy 4,4 millió lei értékű finanszírozást, és két 6 részes, 6 szobás, 2 emeletes, 3 szintes lakás épülne, az egyik a Baróti Szabó utca végén az Alatorosi rendelő mögött lévő önkormányzati területen, a másik pedig a Béke utca tetején lévő önkormányzati területén. A beruházásnak az értéke 5.346.000 lei plusz áfa, becsült értéke, valamint a kivitelezési idő 12 hónap, utána 60 hónap, tehát 5 év garanciát kell vállalni annak, aki ajánlatot akar letenni. Ezek a fő ismertetői ennek a közbeszerzésnek. A dokumentáció jóváhagyása után elindítjuk a közbeszerzést, megérkeznek az ajánlatok, és akkor reméljük, hogy legalább az egyik épületet a kettőből az idén pirosban fel is tudjuk húzni. Kérem tisztelettel az elfogadását. Köszönjük szépen, kettes szakbizottságot kérdezem. Megtárgyaltuk és elfogadásra javasoljuk. Rendben van. Valakinek kérdése hozzáfűzni? Nincs. Jó. Akkor megkérem, hogy szavazzunk. Ki van mellette, hogy elfogadjuk az előterjesztett formában? Egyetlen. Köszönjük szépen. Utolsó előtti napirendi pont következik. Az 5. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a költségvetés előterjesztett módosítását a következőképpen. Július végén, tehát július 31-én 119.880 lei több bevételünk volt, mint az éves tervezet. Ez a következő 3 forrásból adódott össze. 1260 lei többet vételeztünk be jogi személyek épületadója és illetéke jogcímen. Bányászati jogdíjból, ez a redevenza miniere, 106.620 lei többet bevételeztünk, és a környezetvédelmi alaptól pedig 12.000 lei értékben megterítették egy olyan kis pályázatnak a költségét, amit 2020-ban tettünk le, egy Megtisztítjuk Romániát akció keretében, konkrétan 2 liceumos osztállyal, Miklósvár egyik, hát elég régi személytelepét számoltuk fel, annak az akciónak voltak ezek a költségei, beterjesztettük az elszámolást is, most térítették meg. Szerencsé, hogy azóta is a miklósváriak tiszteletben tartják, nem viszik oda a szemetet, úgyhogy ez a hely az megtisztult. Emellett pedig javaslom 85.000 lei előhozását a 4. negyedévről a 3. negyedévre. A kiadási oldalon pedig a következőképpen javaslom ezt az összeget átkölteni. 23.510 lei a banki hitel részletünk, aktuális részlete, ennek a negyedévi részlete, diákok utaztatásának a finanszírozása, amit az állami költségvetésből kapunk, 15.370 lei, a transzok szolgáltatásai 25.000 lei, ugye van egy szerződésünk, egy delegációs szerződésünk is
annak az összegeit törlesszük. Üzemanyagban 37 000 lej, és különféle javak és szolgáltatásokra 104 000 lej. Kérem tisztelettel az előterjesztett formában való elfogadását. Köszönjük szépen, egyes szakbizottságot kérdezem. Szakbizottságnak tartott és elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen, akkor arra kérem a tanácsosokat, hogy szavazzunk, ki van mellette, hogy az előterjesztett formában elfogadjuk. Részemről köszönöm, és akkor a különféle napirendi pont keretében bárki hozzá tud szólni, kérdéseket föltenni. Valakinek kérdése? Ismertetést szeretnék a polgármester úr részéről a Lassba elkezdett munkálatokkal, hogy haladni. Legelőször a Petőfi utcával, ugye ott a licit lejárt, megkötöttük a szerződést, kivitelező volt, viszont a terepátadáskor a gázvállalatnak a munkatársai felhívták a figyelmet a problémákra, az útügy megfelelő szakemberi elvégezték a szondásásokat, 6 szondát ástak, és kiderült, hogy azzal ellentétben, amit a gázvállalat által kiadott jóváhagyást tartalmaz, mármint hogy 90 cm mélyén van a cső, a legmélyebb 81 cm volt, a legcsekélyebben pedig 31 cm-en, átlag 50 cm vannak a gázcsövek. Ezért azt a tervet, amelyet elfogadtunk és amelyet végre kellene hajtani, hogy egy stabil, jó alapú út kerüljön, ebben a pillanatban nem lehet végrehajtani. Elindítottuk a Diszigázzal való tárgyalásokat, ennél többet ebben a pillanatban nem tudok mondani. A következő alkalommal remélem, hogy már tiszta képet tudunk kapni, hogy ki, mikor, milyen pénzből oldja meg ezt a helyzetet. A megoldás valószínűleg a gázvezeték cseréje, mélyebbre levitele, hiszen itt semmiképpen nem felel meg ezeknek a mi utas tervünk paramétereinek. A Kossuth utcának az alsó felében a 131-es út modernizálásának a munkálatai zajlanak. Ebben a fázisban elkészült a felső szilárd útkolat eltávolítása. A felső aszfaltréteget az alatta lévő kockakő réteggel együtt a barókbányára szállítottuk, ott elzárva található. A kockaköveket elkezdtük kiválogatni, mert abból szeretnénk majd a főtérnek a rendezését megoldani. A kiválogatott kockakövet pedig a technika telephelyen lévő raktárunkba szállítjuk. Ez a folyamat elkezdődni, fogjuk folytatni, míg az egészet ki fogjuk válogatni. És a felmart beton, vagy felszedett beton és aszfalt részt pedig, ugye még járdák is vannak hátra ezen a részen, ezeket majd, amikor ezek a munkálatok befejeződnek, akkor meg fogjuk őrülni, ez a jövő évben kerül sorra valószínűleg, és utcák felújítására fogjuk használni. Az a munkálat, amely összefügg szorosan ezzel az útfelújítással, tehát a kanalizálás, ebben a pillanatban a közbeszélés abban a fázisban, hogy kiközöltük a nyertest. Hétfőn van az utolsó nap, amikor a másik cég, amelyik nem nyert, az fellebbezést tud letenni. Ha nincsen fellebbezés, akkor kedden írjuk a szerződést, és utána pár napon belül el is kezdődik a munkálat. A Kossuth utca alsó végén, onnantól fogunk fölhaladni, 3 csövezetet kell lefektetni hosszant irányba, különböző mélységekben, az út közepén és a két színén, valamint, ahogy haladunk felfele, összesen 170 bekötést kell elvégezni a szennyvízből és a vízvezetékből, amelyik már létezik, az utca két oldalára. Ahogy halad ez a munkálat előre, úgy az útjavítás is fog haladni, tehát a sáncok betömése és a megfelelő kompaktálás után jönnek, terítik a ballasztréteget, majd a törkőréteget, és utána az aszfaltréteget is. Nyilván azt akkor, amikor meg lesz az egész út, tehát a város végétől egészen ide a szoborig, ameddig a felásás megtörtént, illetve ez a kicsit kikanyarodó Memento elé, hogy találkozón az új aszfaltszőnyeggel. Utána a kanalizálásnál a következő szakasz az a Baróti Szabó Dávid utca lesz, majd utána a Víz utca, azért, hogy a Baróti Szabó Dávid utcában is tudjuk elvégezni azt az aszfaltozási munkát, ami az utcának mintegy felét tartalmazza, a Kisbózdorgasztó utcától kezdődően a Városi Sportcsarnokig, amelynek a közbeszerzése most folyik, van ajánlattevő, tehát lesz nyertes cég, amely el fogja végezni munkát. Reméljük, hogy az időjárás az inkább szárazabb lesz, hogy ezzel lehessen haladni. Ami fontos a lakosság számára, hogy letettük a rendőrség felé azt a forgalom átirányítási javaslatunkat, teljes dokumentációt, amely erre a munkálat idejére a célforgalom kivételével kivonja az teljes forgalmat erről szakaszról. Tehát itt is mondjuk, és mindenfajta felületen ezt elismételjük,
hogy a Bánya út segítségével és a Felső Kossuth utca segítségével kerüljék ki ezt a szakaszt. Pillanatnyilag csak annyi, hogy rosszul járható, poros, illetve sáros, de az ásások elkezdésével ez gyakorlatilag megközelíthetetlen, járhatatlan lesz. 3 méter mély sáncot is kell ásni, abból egy folyómétertől közel 4 köbméter lazaföld jön ki, és hát ez teljesen ellehetetleníti ott a járást. Kérjük, hogy erre pár hónapra legyen türelemmel alapok, és kerüljék ki a Felső Kossuth és a Bánya utca segítségével az egész Alsó Kossuth utcát. Másolatnak a kérdése? Hogyha nincs, akkor a gyűlést bezavaratnak nyilvánítjuk. Kellemes délután kívánok mindenkinek. Kellemes délután kívánok én is, és úgy az önkormányzati képviselőket, mint a lakosságot. Nagy szeretettel látjuk a Barót napok, tehát a 800 éves Barót tiszteletére rendezett eseménysorozaton minden nap, mai naptól elkezdve egészen vasárnapig legyenek ott, vegyenek részt, ünnepeljük meg a 800 éves városunkat. Köszönöm, hogy meghallgattak.